még 10 perc van hátra. Look for the white balloon. So if anybody is running with a white balloon, his target time is 1 hour and 45 minutes. And if you slower a bit and would like to run hours, look for the green. I say the green balloon. Finally, we will have another one, the blue balloon, which has a target. We have runners from 54 different nations, so raise your hands if you're not Hungarian. Let me see how many are we from different countries. Are you ready to run? I can't hear you. Figyelem! Közös visszaszámlálás! 10, 9. Más ne hagyd ki, ne fussd el az elején, mosolyogj a végén. Jubileumi futóinkat, nagyon szépek a mezek, akik már több mint 15-szörös félmaratonisták. 4500 futó a pályán. Csapata, gyerünk! 5,500 runners already on the course. Don't forget, pace yourself. Don't run too fast. Look for the pacemakers with the balloons. A kék lufival, akik együtt futnak, őket itt szépen egyenletes iramban várjuk majd a célban. 2 óra 15 perces félmaraton időben. Let us say warm welcome to those who run the first time in Budapest. Enjoy the race, have fun, and I hope you guys will enjoy the whole race. Ott jön? Hol? Hol? Ott jön. Hallási ügyes Runner to finish from South Africa, és Kovács Kokó István is megérkezik, hogyha jól látom. Ökölvívó, olimpiai és világbajnokunk, profi világbajnokban. Hajrá Tiszaújváros, éljen a Csabi és csapata! Gyerünk, próbáljuk meg együtt! Mindenki a kezét emelje föl, és egy vastaps a most célba érkező. Tapsol a közönség. Éljenek föl az órára, természetesen a nettó időt, a tiszta időt, jobb, mint amit látsz. Befejezi az első félmaratoni. Gratulálunk a célba érkező. És megérkezik szintén először a finishben itt a félmaratoni. Kész felől van a net kamera, Harsányi Zsolt. Gyerünk Zsolt! So flat, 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 so flat. Horváth Takács Bernadett is megérkezik. Dr. Hidvégi Péter is először itt a félmaratoni táv végén. Úgy számoltad, hogy 2.30, nem? Vagy 2.20, vagy mennyit mondtál? Hát figyelj, hogyha az elején nem lett volna ez a sétálós, jobb lett volna. Mi sétálni kellett? Hát menj. Holnapon, jaj. Hát a többiek nem tudom, hol vannak, mert én ott fasz a helyet találtam. Ott álltak a